Na majd... Most veszik. Ja, hogy várjál, már én meg benne voltam. Ja. Hello, Zsuzsi! Ez jó lesz. Várjál! Hopp! Várjál! De várjál, most az olyan, mint a keresnénk valakit. De az nem lehet szív. Hopp! Várjál, bújjon ki az így. Várjatok! Az a baj, hogy nem veszi, hogy átbújok az alagúton. Na várjatok! Az is jó. Én jövök. Az a baj, hogy nekem a kezem. Hopp! Azaz! Na jó van. Felállítottuk. Sziasztok! Csüszi! Mindenkinek puszi! Puszi mindenkinek! Hello! Gyönyörű! Hú, esésbe! Várjatok, átmászok az alagútra. A telefonom tökre megy! Ringi, neked is át kell mászni. az alagút? A telefonos zsebem. Mondtam, hogy ne egyél! Mert összeromlott. Szerintem egy kicsit... Nem lehet volna szabad enni. Kicsit szerintem... Na, videóznak.